Hello! Szervusztok! Szép jó reggelt! Kellemes hétfőt és hét elejét kívánok mindenkinek. Berúgjuk az ajtót ezen a kellemes tavaszi napon a Mass Effect 3-ra. Ahogy ígértem ugyebár a tegnapi nap folyamán, a héten már valószínűleg ezt a hétfő-szerda péntekes menetrendet fogjuk követni. És igazából olyan nagyon sok felvezetésre szerintem nincsen szükség, mert alapvetően ami történt a tegnapi, vagy nem tegnapi, legutóbbi Mass Effect stream folyamán az az, hogy most elkezdtünk haladni végre a sztorival, ami tök jó volt, és kivételesen egészen tetszett is, úgyhogy yay! Szerintem megyünk tovább azon, azt hiszem 2 darab questen, amit amit a legutóbbi alkalommal kaptunk. Az egyik az az, hogy valamivel ki kell segítenünk az embereket. A másik pedig az, hogy Judina valamit a háttérben ténykedik, ami feltehetőleg gyanús, egy picikét, úgyhogy ennek fogunk utána nézni. Meglátjuk majd, hogy mi történik. Nekem van egy olyan sanda gyanúm, hogy itt a Cerberusszal lesz valami történés, de meglátjuk, hogy ma ennek utána tudunk-e járni, vagy sem. Körülbelül a normál időben, ahogy szoktam lenni, vagy amikor még fénykoromban rendszeresen itt voltam, akkor voltam, addig fogjuk tolni, tehát olyan fél 12 plusz-minusz 10 perc. Úgyhogy ez lesz a mai program. Egyebek iránt fent van a VOD a tegnapi streamről. Nagyon jó Dark Souls-oztunk és tök sokat haladtunk, úgyhogy menőség. Ha valaki akkor ott pótolja. És hát amúgy szia YouTube, úgyhogy hello, sziasztok VOD nézők. Én azt mondom, hogy szerintem ne húzzuk tovább az időt, hanem nézzük, hogy mi újság van a Mass Effect 3 házatájékán. Menjen. És ott is vagyunk. És akkor zsurnál, ha már így itt vagyunk. Ugye ez a 2 volt a 2 küldetés. Egy ilyen Cerberus Fighter base-es küldi van. Novéria nem volt valami, amit össze kellett szedni? Miért rémlik úgy? Whatever. Ezzel fogjuk kezdeni, aztán pedig rámegyünk a prioritásos küldetésre. Azt mondja, hogy Judina egy potenciális biztonsági fenyegetés, ez lesz a jó szó. Úgyhogy, ja, és mondott valamit nekem trainer, amikor beléptem a játékba. De hát... Hát ezzel nem vagyunk okosabbak, mint ha valakivel beszélnünk kellett volna. Na jó, majd mondja, hogy mi a nyűge. De szerintem még mindig azzal cseszegetett, hogy Admiral Hackettel kéne dumálni. Még mindjárt meglátjuk. Hátra megyünk, aztán kiderül, hogy ott a terminálon mond-e valami okosat nekünk. Feltéve van, megtalálom a terminált. Aha. Itt is van. Hát... nem úgy néz ki. Jó, akkor nem tudom. Valamit mondott biztos trainer, de... Passz, hogy mit. Amúgy itt is át tudunk menni, mert tök jó lenne. Ja, hogy... Mi? Ja, hogy... Oké, most ebben megzavarodtam egy picit. De itt jöttünk be, úgyhogy nem szóltam. Na jó. Galaxy Map. Novériát mondott a
kedves naplónk. A lényeg az, hogy üzemanyaggal jól állunk. És... itt is van egyébként, írja is. Ezt fogjuk megnézni. És már mehet is az első pukkantás a napnak. Úgy is van. Akkor oda robogunk is. Ebben a pillanatban. Landoljunk. Squad selection. Mai napig úgy vagyok fel, hogy hozzunk valakit. Vannak új cuccaink egyébként. De ezek már föl vannak húzva, úgyhogy... Én azt mondom, hogy... Jól vagyunk mi így, a pontokat mondjad nekem. Amúgy egész jól vagyunk pontban. Húzzuk azt a konkasszív shotot. Sokat nem használom mondjuk, de... Ja, aha, jó. De... Annyi baj legyen. Na nálad? Nálad hogy legyen ez? Szerintem ezt kérem. Az armoros targeteket picségtessük egy kicsit jobban. Nálad pedig... Igazából... Nekem köbö mindegy. Menjen is. How do you want me to handle this? Go in the back, bring down their defenses so we can send in the troops. Good luck, Commander. Köszönöm szépen. There's a small platform above the main landing pad. I can drop you there, but it's got to be now. Let's do it. Na, mehet. Nem sokat szarozzunk. Into the action. Azon gondolkozom, hogy Novériában voltunk már szerintem. Az is lehet, hogy még az első részben. Mondjuk akkor biztos, hogy nem így nézett ki. Jézusom! Na, nyugalom. Az hogy történt már is így meg? Amúgy. Tehát, hogy... én azt úgy azért odadobnám. Jó, amúgy fent van a shieldünk. Gerus, azt ott meg tudod csinálni nekem? Nem tudja megcsinálni. Na, ott megint valaki fönt haldoklik. Kéne valami lőszertípust váltani egyébként, én amondó vagyok. Tehát, hogy mondjuk a shieldes. Úgy, gyere ide. Na, az ott jó. Esélye nincs. Jó. Az ott lehet, hogy gond lesz egyébként így, ha nem tudunk oda fölmenni. Még nem vagyok benne biztos. Azt add ide. Jó fele megy? Ja, clear the area. Aha. Ez így, igen, azt mondtam, ez így lehet, hogy problémás lesz. Te. Na. Jó, váltsunk lőszert egyébként erre, mert ezeknek most nincsen shieldje. Úgyhogy szerintem a tüzet jobban szeretik majd.
Jó, oké, beadta. Hál' Istennek. Merre megyünk? Szerintem nem erre, de akkor már itt vagyunk, akkor a lootokat azért meg kéne nézni. Hát ha van valami nagyon titkos. Jó, hát nem látok nagyon titkost. Jó. Menjünk tovább akkor. Keep your eyes open. We're getting close. Ah, loot. Ott is van egy loot. Igen, de amúgy érdekes, hogy innen eltűntek, mert pedig egy hatalmas csoport kapott az arcába egy borzasztó nagy pukkantást, úgyhogy megoldotta helyettünk a játék, úgy látszik. Na várjál, hát hogy hova megyünk? Amúgy. Igen? Itt sétáltunk el mellette. Vagy loot. Oh. Oh. Damn it. This'll take a while. Ez egy rövid küldetés, azt úgy érzem. Gerus. Make it quick. On it. Ja, hogy azt, no, bazd meg. Na, mindegy, azt hittem, hogy ők, neki kell a... Na jó. Azt hittem, hogy valakit el kell küldenünk a csapatból harcolni. Hát jó, ez így kellemetlen lesz amúgy. Mert a Gerus a jobb harcosunk. Na mindegy. Amúgy itt jól beástuk magunkat. Alapvetően azt gondolom, hogy ez így egy nagyon jó pozi, amíg nem hajítanak ide be egy gránátot. Az se rossz idő, el kell ismernem. Valaki látja, hogy hol van a... Aha. Azaz, Gerus, nagyon tolod. Clear the landing pad. Mehet. Na figyeljetek, ehhez mit szóltok? Semmit, leginkább. De tudok egy ilyet is nyomni. Gyönyörű. Az meg a 420 gránátodat. Most nem tudom, hogy neki van egy shieldja vagy nincs, de oda nyomjunk egy olyat. Ja, hogy az EGY. Oké. De... Ezt meg hát nem látok semmit. Na azt ott a shieldet vigyétek. Gyönyörű. Gyönyörű. Na ez nem tudom mi volt. Nem ez is. Ennyi vagy. Kivisszük már így. Igen, hallottuk, hogy át kell... Na jó. Nagy boss. Nagy boss. Hol van? Lőszerváltás.
Menj egy ezt akartam mondani alapvetően, hogy... Egy. Mehet. Low. Mennyi HP-d van? Hogy állsz a... Shield... Már mint azt mondtam volna, hogy Shields Gun, nem? De jó lenne, hogyha látnám a HP síkodat. Már csak azért, hogy tudjam, hogy... Mit lőjek most. Kapta? Ennyi. Gerusznak egy átlag hétfő reggel ez. Ja, mondtam, hogy ez egy ilyen rövidke kis mellék content. Na, hát akkor viszont... Akkor viszont menjünk tovább Julinához. Cerberus won't make that easy. And we won't make it easy on them. Thanks to you, we can use their own defenses against them. Tell your team they did good, Commander. You should be proud. Thank you, sir. That's all. Hack it out. Na, ezt gyorsan lezavartuk. Ez volt a kis reggeli felvezetőnk, és kaptunk egy valak pénzt. Úgyhogy... Visszalátogatunk a fővárosba. És akkor mehet a hatalmas kémkedés. Na, ezt mondta, csak nem emlékeztem. Engineering. Megyünk. Amúgy beszélhetnénk így mindenkivel egy kört. Rég jártam körbe a hajón. Hát tudnám, hogy hol vagy. Just like us. The ship was a spacefaring vessel before EGY even existed. Engineer Donnelly is correct. The Normandy SR-2 was completely spaceworthy prior to my installation. See, EGY agrees with me. EGY's mind and the Normandy are a whole entity now. You couldn't just move the processors in the AI core to another ship. Engineer Adams is correct. Processes that contribute to my self-awareness are spread throughout the ship. És akkor most See? EGY agrees with me. But unlike EGY, our brains couldn't have existed without our bodies. That is a requisite from being organic. You have to look beyond that limited definition of life. Ez most... Joker pilots the Normandy. He doesn't take over EGY's body when he does that. When EGY controls the ship, she's piloting, just like Joker. Nem állhatok Daniels oldalára? She is the Normandy. Adams would like No, to speak she's to a you. passenger in the Normandy, just like us. The ship was a spacefaring... The Normandy is a ship. EGY is a collection of processing hardware Oh. contained in that ship. Those are two separate things. Doesn't the existence of the Reapers contradict that? So what do you think, EGY? Are we more than our thoughts? I'm done. Any more of this and my head's gonna explode. Hallottátok azt a deep filozófiai kérdést amúgy? Na, hol van Adams? Lent lenne? Vagy most sétáltunk el mellette, csak hülye vagyok. Ez egy elképzelhető opció. Alapvetően meg lehet. Igen? Aha, igen. Commander, remember the problem I mentioned about a core overload possibly venting into the engineering compartment? Nem mondanám, hogy emlékszem. Been brainstorming and comparing notes. You see, the venting occurs when IES sinks are in a back cycle. At the same moment, the main core is at peak draw, such as from sustained kinetic. What Kenneth means to say is that we're pretty sure we can make the system safer. Na, We just need hogyan to csinálta? swell thermal. Unfortunately, we're cut off from Alliance supply chains. Could you keep an eye out for one the next time you're on the Citadel, Commander? I've got the specs right here. I'll look for one next time we go to the Citadel. Mondjuk oda megyünk, de hogy hol találom én ezt meg, azt nem tudom mondjuk. Na jó, akkor viszont ugye mondtam, hogy
Nem ez, de... Jó, megnézzük, hogy mi újság az újságíróval. Bevezető, huh? This beats the hell out of reporting on the Milgram City Council. I don't think I've heard of Milgram. Which planet is that again? Beckenstein. It's right next door to the Citadel. I'm a colony kid. Commander, got a minute? What do you want to know? Na mi újság? You've just implemented a cure for the genophage. Millions of Krogan will start fighting. Így is van. What do you say to people who think humanity is starting another Rachni war and Krogan rebellions? It's easy to remember the worst of Krogan history, but you also need to remember the best. The Krogan were heroes once, and they want to be heroes again. Micsoda, úristen, ez az. Are you aware that Clan Erdnot is already petitioning the Council for an embassy and rights to a colony world? The Krogan are coming to the Igen. Council homeworld. That's more than a lot of species. Azt még majd megbeszéljük. I help them get the genophage cure. Anything more is between the Council and the Krogan. There it is, straight from Commander Shepard. Until tomorrow, this is Diana Howard. Good night and stay strong. Istenem. Okay, I'll cut that together with the rest of the segment and send it to Command for approval. Commander. Jó, na. Végül is ezt szokták mondani, hogy ma már a médiában lehet megnyerni egy háborút. Na mi újság, Javik? Commander, You settling in, Javik? I believe some of the crew wishes to be my friend. That is not my purpose here. Also, I find I need to wash my hands. The residue of the ship is strong. How so? I have been exploring. There are traces of those who lived on the Normandy before. I detected a human female. Her genetic structure was unnatural, as if artificially created. Igen, ő lesz a... Sounds like Miranda. Igen, nem tett eszembe a neve. There was illness in him. Pain. And the Krogan we met, who lived in these quarters, he was undergoing a metamorphosis. Igen? His memories were confused. Már csak egy valakit hagytál ki, Javik. There was great confusion and turmoil. I still can't wrap my head around that. Reading information like you do. For my people, it was as natural as breathing. Hát volt egy Tallink egyébként. Amazing force. Csak mondom. Scientists believed it was the only force in the galaxy that mattered. Kriminális, hogy mennyire szó nincs róla egyébként. The strong flourished. The weak. Azért dobtam ki konkrétan Your cycle seemed consistent ezért. ensuring the survival of all. Liarát. It's the duty Nem figyeltem az of utolsó mondatra. Otherwise we'd have anarchy. But those who had nothing to offer would be eliminated. So conflict should be a way of life? Evolution demands it. The strong grow stronger by dominating the weak. It is for the greater good of all. Though I do not think your Asari approves of my beliefs. Liara? I think she just had a different idea about what Protheans were like. We are all a product of our time. Had I been born in this cycle, perhaps I would be the noble scholar she wishes me to be. You think you'd like that? It's a whole different line of work. Elképzelem Javikot, ahogy egy ilyen Living a life of constant. szerzetesként járkál fel alá a hajón. I see how it could be tough to see outside the box. It is the only box I have known. It shapes me, as stone is shaped by the one who carves it. The stone has no choice in the form it will take. You and I, Commander. War is our sculptor, and we are prisoners to its design. Maybe not much longer. We win this, and we'll both be set free. Your Liara Asari asks me questions. You'd think she'd never seen a Prothean before. Hát amúgy egyikünk sem látott Protheant ezelőtt, úgyhogy ez egy remek észrevétel volt, Javik. Jó, itt megnéztünk mindent. Jó, menjünk egy szinttel. Lejjebb, legyen meg a lenti rész. Bár itt szokott általában a legkevesebb extra info lenni. James és Cortez van csak itt. Cortezzel mi újság? Mondtam neki, hogy legközelebb, hogyha izére megyünk, akkor... That last mission on Novaria shows why I love the Code Unit.
everyone coming back in one piece, Mr. Vega. Yeah. Next time, park it and come join the party, Esteban. Szóval csak azt akartam, hogy legutóbb közöltük vele, hogyha leszámunk a Seattle-en, akkor menjen, most már csillezni egy picit. Veled mi újság, James? You mentioned a mission you had against the collectors. What happened? Pretty much what I said. If you want the rest of the story, you're gonna have to get me really drunk. Or what? That's about it. Sorry. Next topic? Jó. I'll talk to you later. I'll be here. Velem még mindig nem nagyon történik semmi. Csá! Kuty. Jó, crewdek, és akkor itt lesznek gondolom sokan majd. Jó, gondolom. Annyira nem is vészes. Mi újság van Liarával? Ja, már most sokan ugye leléptek. Úgyhogy a... Így, hogy mindenki elhagyta a hajót Jennifer HQ után, most kicsit kevesebben lettünk. Liara nem tudom, hogy mennyire lelkes. Oké. Oké. Intel Terminal. Oh. Aha. Skill damage, skill speed. Recharge speed. Yes. Ez pedig weapon damage vagy shield. Legyen a shield. Jó. Akkor ez már megérte. Akkor itt még a doki van, meg... Ugye Garrus. Miért nem lepődök meg, hogy Garrus büszke a harci sebeire? Na jó. És ha már Garrus, akkor beköszönünk hozzá is. Akkor nem köszönünk be hozzá. Ilyen... Mindenki elutasít. Mondjuk, úgy veszük, legalább gyorsan meg vagyunk. Jó, Combat Info Center és a Purse. Hát akkor igazából ránézünk EGY-re meg Jokerre. Köszönöm, Trainor. Urnod Bakara. Jó, igazából csak megígéri, hogy harcolni fognak a Kroganok mellettünk, és köszöni szépen, hogy reményt adtunk nekik. Ez így volt helyes. Én azt gondolom, hogy... Nem gondolom, hogy... Azt nem gondolom, hogy meg fogjuk bánni. Majd kiderül. Na veletek, mi újság? Na itt most valami vitáznak. Jó, hát ők szokás szerint el vannak édes kettesben. Én akkor azt gondolom, hogy mehetünk a fővárosba, nincs más dolgunk, mindent átnéztünk, átkukkolgattunk. Úgyhogy menjen. Ha csak nem dob föl valamit itt most a Galaxy Map, de kétlem, hogy így történne. Amúgy jók ezek a százalékok, majd mondtam. Na várja, ez mi? Ja, oké. Szóval majd úgy érezzük, hogy
hogy már a végjátékban vagyunk, akkor teszünk még egy nagy kört, és akkor hátra találunk még valamit. De egyelőre jók vagyunk így szerintem. Na! Nézzük, mi újság van itt ezzel a helyzettel. Talán ez a legjobb szó. Amúgy itt is lehet, hogy át kéne menni egy kört. Ja, de... What? Mi történik? Ja, hogy... Aha! Tehát, hogy... Tehát, hogy... Én ezt jól satszoltam valószínűleg, hogy... Commander, there's a communication from Thane. He says it's important. I think you'll want to hear this. Put him through. Shepard, the Citadel is under attack. Cerberus troops are everywhere and they're in control of the docks. Are you safe? No, I had to evade their commandos at the hospital. I'm in a Presidium storefront. Hát, hogy... Judinát sejtettük, hogy... Én legalábbis azt mondtam, hogy valószínűleg a Cerberusszal mókol valamit. De azért ez egy derékvállalás Cerberusztól, hogy így nekiesnek a Citadelnek. Az gyönyörű. Jó. Gyere te, meg gyere te. Mert ez most szerintem ilyen harcolós lesz. És James már régen volt. Ja, mondjuk 1 pont, 1 pont, 6 pont. És húzzuk nyilván ezt. Legyen így. Oké. Hát ezek teljesen megmentek. Most megint fölmerül a kérdés bennem, hogy ki az igazi gonosz ebben a részben? Tehát, hogy... De rossz, hogy ez pre-rendered. És nem 60 FPS most. Azért nem mondom, most ott van a fejemben, hogy Judinát arcba kéne lőni. Ez biztos, hogy ő volt. Idét lesz jó amúgy arcba lőni. Az Illusive-ment. Remélem azért ezt megadják majd nekünk. Ha nem, akkor maradjunk abban, hogy nagyon csalódott leszek. Azaz, a turrettel is kéne amúgy kezdeni valamit, csak mondom. El tudok odáig flarezni? Hát el amúgy. Amúgy szerintem először a játékban az jól fog jönni. Hát én itt oldalról rájuk megyek. Úgy is van. Gyönyörű. Jó.
Erről van szó. Jó. Ne! Nem már! No! Bazd meg! Shepard, I saw those Cerberus troops on you. I thought you were done for. Hibátlan cutscene. Getting my ass shot off trying to retake headquarters. Ja, jó, úgy, akkor jó, él. We gotta kick them out of there. Everyone in C-Sec's flying blind without the network. How bad's the situation? Do you know if the counselors are alive? They split up. I'll know more if I can access the terminal inside. Can you get us in? I'll get the door. If no one interrupts me with a bullet this time. Here we go. CSAT network access, courtesy of Cerberus. How's that gonna help? Cerberus has control of the main channels, but I can set up a new one. Our people have no plan. Jó, tehát gyakorlatilag felállítunk egy új kommunikációs csatornát, What have you got? ahol tudunk majd egymással beszélni. He's supposed to be here meeting with the executor. Be on guard. The likelihood of betrayal from within is high. Ez bizony Judina lesz. Kurva anyját. But if he's inside, One counselor's better than zero. Where am I headed? He could be in the executor's office. It's a fairly defensible position. I'm on it. just a sec. There. Now we can talk by Omnitool. Go. Jó. Thane, did you hear all that? Yes. I'm nearing the building, but running is difficult. I'll try to get to you. Csóró Thane meg itt a nyugdíjas éveit tölti, kényszer nyugdíjas éveit. Aztán itt ilyenekkel kell... Hát most már mindegy. És ilyenekkel kell foglalkoznia. Mert amúgy nincs elég baja. Ó, ott a kedvencem. Úgy is van. Amúgy... Weaken armor. Agy. Azzal nem lesz gond. De... Na azzal lesz gond. Az egy turret. Az olyan... Ne. A turretet az pukkantsuk meg. Gyönyörű. Gyönyörű. Troops in the lobby. They were dug in. I can see more through the cameras. They're all over the station. Úristen, loot. Loot. This one got it in the back of the head. Inside job. Same as Mars. Cerberus sure likes sleeper agents. Hát igen, ez... De Judinak konkrétan itt elkezdett... Fú, te... Jó, nyilván nem 100%-ig biztos, de maradjunk abban, hogy nagyon gyanús. Hogy kapunk egy fölhívást, hogy beszéljünk, mert van egy kérdéses személy, és abban a pillanatban valaki gyakorlatilag egy frontál, vagy belsős asszautot indít a főváros ellen. Na, őt ott szedjük ki. Azaz. A Combat Engineer. Jó, akkor most már csak a turretet kell kiszednünk majd. Nyomjátok meg egy ilyen? Azaz. Jó. Annyira most ez a szekció nem is nehéz.
Oké, egy új ruha. Ez mi? Hát egy titkos lootok. Mondjuk valami quest cuccot is adhatnátok akár. Ez konkrétan egy mészárlás egyébként. Jó. Loot. Nem, most nem akarok semmi ilyet. Na. Nem igazán. Nem igazán vannak túlélők. Hey! Am I not alerting the whole station? If gunfire doesn't put them on notice, I sure won't. Na, nézzük. Aha. De akkor itt több ember is, több első ember is lehetett valószínűleg. Mert itt valami herkről van szó, aki szintén eléggé úgy néz ki, mint a segített volna becsempészni gyakorlatilag. Hát gyakorlatilag bajotikokat a városba. Na most ide hogy tudok bemenni? Gyere már ki a fedezékből, Shepard! Oké. És akkor amott nincsen loot. Na várjál. Érdekes. Nincs valami számítógép, amit itt meg tudunk így... Ja, ez a terminál volt csak. Hát jó. Door control. Oké. Akkor lehet, hogy ez lesz majd visszafele. Nézzük meg. Aha, kizöldült. Kérem. És nézzük ezt meg. Pro Assassin. Érdekes. Mert amúgy Judina minden, csak nem Pro Assassin, bár ki tudja. Na, meglátjuk majd. Nekem azért gyanús még mindig, hogy van keze valamiben. Ti se vagytok már hasznosak, amúgy csak mondom. Milyen szép pózba csillezik. We've got to be close now. Yeah, there's a stairwell further on. Executor's office is right above it. Let's hope we're not too late. Okay. Mi történik? Nem mondanám, hogy jó helyen állunk amúgy. Shieldet püttyögtessetek? Jó püttyögtetés volt, Gerus, büszke vagyok rád. Jó. Itt lent mi újság? Nyilván.
Egy próbát megért azért, na. Igen. Igen. Ó, egy jó kis level up. Na. Próbálom ezt rakni, hogy... Looks like they got the executor and 2 Solarian bodyguards. Damn, all right, keep searching. If you don't see the counselor's body, don't count him out yet. Nice. Found him. He looks unharmed. Get him somewhere safe. Na te ki vagy? Mi ez a... Mi ez a... Távol-keleti ninja úriember? Hogy mi? Don't even think about it. Shepard, he's going to kill us all. That remains to be seen. I mean, Udina, he's staging a coup. He's got the other counselors now to hand over to Cerberus. 3-on-1, pal. It's over. No. No, it's fun. Mi a... What? Oh, azt hiszem, sejtem, mi fog történni. Vagy? Nem? De attól még sejtem, hogy ennek mi lesz a vége. De mi ez a... Mi ez a... Metal Gear Vengeance-ből szabadult ninja? Amúgy? Tehát, hogy... Tessék? Hát te mikbe vagy? Igen, ezt láttam jönni, bassza meg. A picsába pedig én voltam úgy a kedvencem a kettőből. De te ki a faszom vagy? Ezt nem fogja túlélni. I have time. Catch him. Shepard, what's going on up there? Thane needs medical help fast, and I need to take care of an assassin. Ez ő is túléli. Get the word out. Udina's trying to seize power. I've got to get to the council. Amúgy... Eléggé confusing most ez. Tehát, hogy... Jó, oké, akkor ezt így fogadjuk el, hogy... Hogy tényleg Udina volt, aki ezt az egészet megszervezte. Jézusom! Hát te teljesen hülye, de mi ez? Hát ez volt egy kis didúra, no? Igen. Shepard, my instruments say your car's stopped. I'm on foot now. Any luck contacting the council? Negative, their guards are dead. But we've still got vital signs on the council's transponders. Where are they going? The shuttle pad above Shelmar Plaza. Normális... Ó, te, ajaj. Mi vagy te? Jó, barrier mindenképpen. On my way.
Ó, amúgy nem volt vészes, ez valami új enemi? Valaki lő. Na van, már hagyjad magad. Baj. Ez gond. Gyorsan. Azaz. Na hát most nem igazán tudok még napirendre térni a fölött, hogy mit csinál itt ez a CYBERNINJA, de jó. Na, takarodó van. Van egy nemezis is, tehát hogy jelen ponton. Na, de figyelj! Ezt most egy kicsit így elkalkuláltuk, ezzel tisztában vagyok én is, de semmi gond. Jó. Na, azzal van a problémám. Hol vagy? Gyorsan. Oké. Ezt most már másodszorra mentette meg az életemet körülbelül. Kire lövünk még mindig? Te hogy kerültél oda? Akkor ezt még egyszer. Loot. Ezért most kicsit se bánom, hogy a két tűzharcos emberkét hoztam ide. Ó, te drága jó ember. Jó lőszerem vagyunk? Jó lőszerem vagyunk. De jó lesz, megint nem fogjuk látni, hogy izé... Mennyi HP-je van, hogy most milyen lőszert használjunk. Jó, armoron vagyunk már amúgy. Yep. Próbáljuk meg lehetőség szerint izé first aid nélkül használni. Én is megdobom egy ilyennel. Megdobom még egyel. Agy. Oh. Ez amúgy most került HP töltőnkbe? Nem. Ó, hogy így föl tudjuk szedni őket anélkül is, hogy first aid kit menne el. Nice. Jó, várjatok, mindjárt nézzük, csak előbb tudjátok, loot. Tudom, hogy megint sürget az idő minket, de semmi gond. Oké. Mi ez?
Teljesen ki vagyok égve. Okay, I'm in the shaft. Hang on. This'll be a fast climb. Oh. Nem látok semmit. Amúgy. That assassin hasn't reached the council. He's trying, but I'm making his elevator stop on every floor. De. Képzeljétek, hogy minden egyes szinten megáll. Kill his elevator. There's a power conduit beneath it. Megtörtént. Going down. Incoming phantoms. Na várjál, ilyen pici helyen fogunk harcolni, mert akkor van itt nekem egy jobb ötletem. Az meg, hát menj már innen! Jézusom, ajaj, nem jó. Oké, élünk. Láttam ám. Shepard, bad news. Na mi újság? Is there any other kind? That hitman jumped to another elevator and he's overridden my controls. He's on his way up. I can't stop him. I'll handle it. Here they come. Igen? Hol? Hol vagytok? Oké. Shepard, I see them. Jump. Hogy mi? What's that noise? Gun, get down! Kaden, ha lemersz lőni... Go! Te... Idióták. Cerberus took out the shuttle. Everyone back to the elevator. Move! Shepard, what's going on? Ha! It's blocking our escape. He's with Cerberus. Just Hogy mi? De ez... everyone calm down. I can explain this, Kate. Come on, Shepard. Gun drawn on a counselor? Kinda looks bad. We don't have time to negotiate. You've been fooled. All of Hogy én dolgozok a Cerberusnak? The Solarian counselor confirmed it. Please, you have no proof. You'll never do. There are Cerberus soldiers in the elevator shaft behind us. If you open that door, they'll kill you all. We've mistrusted Shepard before, and it did not help us. Köszönöm. We don't have time to debate this. We're dead if we stay out here. I'm overriding the lock. I better not regret this. You won't. Udina, step away from the console. To hell with this. He's got a gun! Na? Nem mertem meghúzni a ravaszt. Nem tudtam, hogy mi fog történni. De good job, Kaden. Yeah, I'm good. The door. Biztos az assassin. Bailey? What? Made it as fast as we could, Shepard. Looks like you took care of things. Something's not right. You said Cerberus was targeting us. Where did their soldiers go? Cerberus was right here, but they beat feet into the Keeper tunnels when they figured out we were coming. Sorry, Counselor, I'll say it plain. Shepard just saved the lot of you. And you have saved my life twice now, Shepard. I owe you both a personal debt, and one on behalf of Palaven. You don't owe me anything, Counselor. Times like this, we all stand together. Commander,
Do you have any idea why the elusive man would do this? No, I don't. Azért, mert egy csicska azért csinálja ezt az Illusive Man egyébként. All right, people. Principals are evacuated. We got a tunnel and a million more places to secure. Move it. Eléggé antiklimaktikus volt ennek így a vége. Na mindegy, annyi baj legyen. Na. Things didn't go as planned. The Council's still in control of the Citadel and Udina's dead. Udina was expendable. Now what? There are other plans in motion. I'll fill you in when you return. I'm surprised you let Shepard get the better of you, Ling. It won't happen again. We'll see. Ez a Cerberus szál amúgy. We looked over every centimeter of those tunnels, Shepard. Your Cerberus pal is made out of smoke and mirrors. He likes to fight. He'll show up again. Pardon me if I'm not reassured by that. We can't even get an ID on him. He released a VI into the Citadel system that erased footage of him wherever he went. Az igen. Didn't trust that Udina's plan would come together. That reminds me, we got your friend Thane into Huerta Memorial. He's in for surgery. Akkor még ki túlélheti. Oh. Complications. Do you think he'll make it? I caught that they didn't have much drill blood on the Citadel. Notified his next of kin, his son Koliat. He was the right blood type, but I don't know if he made it in time. We're pretty sure the route to the hospital is safe from Cerberus if you want to see him. I'd go now. I'll get on it. Oh, and you can tell him the Solarian counselor says he's a hero. It just, I don't know, make things easier for him. Szomorú leszek tény miatt. Már az elején is szomorú voltam, amikor úgy kezdődött ez a rész, hogy gyakorlatilag haldokli. Megyünk. Metagel and synthetic blood, and we don't have enough volunteers. If we could get the rings of Elune from the Salian Nebula. Jaj, ne. No, they're not just symbolic. The Asari revere Elune. Most fel fogunk szedni egy valagizét, gyűjtögetős küldetést megint. So I'm in the shower with hot water and everything. Na, hol van Thane? Amúgy. Can I help you? Okay. I'm looking for a Drell named Thane Krios. Well, we have a Drell, but not under that name. He was injured. Stab wound. He's a regular patient here. It's all right, it's all right. I see. Gondolom nem ezen a névem. Repair a lot of the trauma. However, Mr. Krios is in the final stages of Keppel's syndrome. Ezt akartam mondani, hogy nem ezen a névem van bent. Syndrome interferes with his blood's ability to carry oxygen, and he lost a lot. Now they've given him transfusions, but frankly, there was a very limited supply of Drell blood on the Citadel. I'll get more. Give me his blood type. That's not going to work. Only one other Drell on the station is a match, and that Drell is in with him now. We did all we could to help him through surgery, but his body can't replace lost blood with new cells. Too much shock. His son, Koliak, he's in there saying his goodbyes. You might want to say yours. Bassza meg. Ja, a második részt nagyon jól végigvittük, úgyhogy gyakorlatilag mindenkit meg tudtunk menteni. My father mentioned you were no longer incarcerated. I don't know if you remember me. I'm Koliak Krios. És
Számítottam rá, hogy a harmadik részben lesznek ilyen momentek, mondjuk elég is sokáig kihúztuk. Your father helped me save a lot of lives. I'd like to be here. Of course. Commander, I'm afraid I won't be joining you again. You've done more than enough, Vane. Nem érzem jól magam. Terminally ill Drow managed to stop him from reaching his target. I'll pass the word along. There's something I must do before it gets worse. I must... Kalahira, mistress of inscrutable depths, I ask forgiveness. Kalahira, whose waves wear down stone and sand. Kalahira, wash the sins from this one and set him on the distant shore of the infinite spirit. Goliath, you speak as the priests do. You have been spending time with them. I brought a prayer book. Commander, would you care to join me? Kalahira, this one's heart is pure, but beset by wickedness and contention. Guide this one to where the traveler never tires, the lover never leaves, the hungry never starve. Guide this one, Kalahira, and he will be a companion to you as he was to me. Kolyat? There's something I don't understand. His last moments were those of a hero. Why pray for salvation? The prayer was not for him, Commander. He has already asked forgiveness for the lives he has taken. His wish was for you. Goodbye, Thane. Leave me alone long. Kurva életbe. Jó, oké, na, ilyen se történt még streamben. Jó. Faszom. Még tudtam, hogy jönni fog, de akkor is így. Jó. Mindjárt összeszedem magam. Szerintem ez most így egy jó pont arra akkor, hogy tartsunk egy szünetet. Mert... Mondom, az volt a... Kúsoljatok már, az volt a szar ebbe, hogy igen, tehát hogy tudtuk gyakorlatilag a második rész végétől. Csak... szerintem... Ő volt az első olyan fő karakter, akit sokáig ismertünk, és szerettem is, és úgy halt meg. Mert Mordin halt meg ugye a második rész végén, Ashley meg az első rész közepén. Ashley-t annyira nem vágt, tehát hogy annyit nem volt velünk, meg egy kicsit ilyen, ott volt benne a habkönnyű rasszizmus, legalábbis így az emlékeim szerint. Mordin meg egyszerűen valahogy, nem tudom, engem nem tudott annyira megfogni így az a nagyon ADHD-s, kapkodós, nem tudom milyen stílusával. Saint viszont nagyon szerettem a második részben, úgyhogy most így, hát ő lett az első fő karakter, akinek a halála az így, faszom. Úgyhogy ja, na, tartsunk egy rövid szünetet, összekapom magamat, aztán akkor megyünk tovább. Megnézzük, hogy most itt mi újság van így a Citadelben, meg hogyha hány száz mellékquestet kaptunk. Egy 5 perces jövök vissza.
Na, itt vagyok. Összekaptam magam. Nyugalom. Jó, kódex az annyira nem érdekel, azt mondnak, hogy mennyi... te. Oké, kaptunk egy valak side küldni. That's a nice sentiment, but it won't help when we run out of supplies. I've seen this happen in combat before. And we will... We're fighting right now to protect the people you're talking about. If you let these people die, that fight is for Ezt gyorsan eldöntöttük. It's not that simple. If we aren't careful about this now, we'll end up losing everyone. Then we'll find a way. Look, we have more fortunate patients, right? Yes, and I hate to say it, but the fortunate ones have far better survival odds. And more credits. So we ask them for donations. Hoppá! To get more supplies. Donációk. For those without credits. What? Are you saying what I think you're saying? That's... You know, that actually might work. Jó, ezt eldöntöttük. Jó, körbenézzünk, és akkor felszedjük a 100 féle gyűjtögetős küldetést. Jó, semmi. Itt felszedtük valami mellékküldit, az megvan. Amúgy, várjál már. Nálatok van valami? Nincs. There's got to be something. I don't know what Cerberus was packing, but we're going to lose this patient. Without a new treatment plan, we're stuck, and I can't think of anything beyond what we've already... Nyilván. I know, but I can't think of anything else. Can you? Hát akkor szerintem az lesz, hogy a főküldizés az ennyi volt mára. És nézzük, hogy mit tudunk esetleg összeszedni. Na jó, menjünk vissza, mert depressziós leszek. Jó, Rapid Transit az annyira nem. No, it can't wait until I'm back on duty. The Hesperia period. Their statues had legendarily accurate Prothean inscriptions. Can we use that? Igen. The Nebula is off limits, but this, a classified project, it needs all the Prothean intel we can find. I haven't found any reliable pictures, but just think, if those statues had something that could help us, even today. It's my money, and I'm closing my account. Your account helps fund Citadel defense. If you shut it down and hide the money under your bed, it hurts the war effort. And if Cerberus attacks again and takes the Citadel, my money is gone. I'll take my chances on my own. Thank you. Have you seen Palaven or Earth? You can't escape this war. At least here you've got the council. Itt legalább nem kell döntenünk. But to the fight, they need money. Money this bank has loaned them using accounts like yours. Okay. Okay, damn it. Leave the account open. Besides, how could someplace like Sanctuary promise more safety than the Citadel? You're right. Guess all we can do is hope for the best. Nem, a boltokat, azokat most ignoráljuk. Rendben. Itt azért még voltak dolgok. Doctors are working to keep that terrorist bastard alive. He's in intensive care? He got blasted by Cerberus. They think he's just another victim. Na. Jó, te megint nem fogunk kilátszani a szájküldetésekből. Spectre Terminal updated. Ha, oké, megnézzük. Map updated. You want my security vids? Bring me a warrant. You're stonewalling me? Those vids could be vital to the war effort. I doubt the Reapers have agents doing business in my cafe. We're trying to protect you. We're at war. If you care about the safety of the Citadel, you'll help CSEC however you can. Mik ezek az egyértelmű döntések? I have some high-profile customers. Word gets out that I'm ratting them out to CSEC. You
Jó. Na. Igen. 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 Nem merem megnyitni a journalt egyébként, csak mondom. Mik ezek a side küldik? Istenem. Még egy obeliszket, vagy szobrot, vagy nem tudom mit össze kell szedni, akkor falnak megyek. Mert pedig valószínűleg falnak fogok menni. Hello. Hello, Shepard. Okay. People have a right to defend themselves. If you start selling weapons to everyone on the Citadel, CSEC will shut this whole place down. No. CSEC couldn't protect us when Cerberus attacked. I'll take him to court. Hmm. Just going to want more people running with guns right now? Then I'll go to the wards and sell from the back room at Purgatory. People are already scared. If you violate weapons laws, they'll just be scared and trigger happy. Na jó, álljunk az aggódó mellé. Na, hát ez egy ötlet. I just want people to be safe. I know, but second-guessing CSEC isn't the way. What if we submit a proposal to start a militia? Okay, that'd be something. Nagyon jó. Úristen, létezik, hogy nincs több küldi itt? Ne kiabáljuk el. Na, ott a következő. Oh, hello. Can I help you? Jordan Knowles, E-Crimes. It's an honor to meet you, Commander. Ez valami... Hacking key systems, power, communications. It's bad. If you've got time to help, check out this console. Got it. Looks like a collection of access codes. They're Batarian diplomatic codes from back when they had an embassy on the Citadel. If you can use your Spectre access to find them, I can shut them down. I can access restricted intel at the Spectre office in the embassy. If I find anything, I'll let you know. Jó, ez viszonylag egyértelműnek tűnik. Jó, ott majd szépen visszamegyünk. Drunken disorderlies down by that purgatory place? How does cracking down on that crap help us win the war? People need to blow off steam right now. And how does letting the misdemeanors go help the war? Less time spent on the light stuff means the Citadel has more money for defense. Everyone on the Citadel knows we're at war now. You have to show them that CSEC is still in control. They need that security. Paragon pontot kaptunk, úgyhogy... We need things to keep running. Otherwise, today's bar fight could be tomorrow's street riot. Yeah, maybe you're right. This feels so damn petty right now. Oké. Jó. Akkor most már talán meg vagyunk. Na. Look, the asshole's in custody now. Killing him won't bring anyone back. It's about justice. The man is a traitor and a murderer. You saw what he did to your wife, to my husband. Kiről van szó? He's evil, there's no doubt. What's going on here? I'm in position at CSEC. Draw them away, and I'll move in and make the kill. Don't answer that. What? Damn it, another Cerberus trap? Bomb or turret? How many this time? The area until you've done a full sweep. You need a way to find their journal updated. De várjál, az... Az a túrates, az mind a föl lett volna már véve. Hoppá! Damn right they will. I'll have E-Crimes dig into them.
Might even help us find the little present Cerberus left for us. Úristen. Megcsináltunk egy questet. És felvettünk másik 15-öt. Jó, befejeztétek? Még itt is vannak szintek. Jó, de itt nem tudunk bemenni most se sehova. Ott mondjuk van valaki. Hogy micsoda? Egy kakliosaurus? Ó, te. Jó. Igen, azt már hallottuk. Jézusom! Oké. Egy szinten felszettünk minden. Kórház megvan. Ez jó sok még amúgy. És biztos az Embassy is tele lesz ilyenekkel. Na jó. Az ősök kódja. Ó, te. Jó. Most egy pillanatra úgy nézett ki, mint Shepard, az úriember, aki ott ücsörészett a padon. Na hát úgy látom, azért a buli az elindult újra. The Library of Ashram. Mik ezek a küldetések? Azt meg ki vagyok? Semmi, úgy látom. Meg fogjuk nézni a végén, hogy hány ilyen bullshit hülyeség van. Szevasz, Jack! This sucks. What have you got there? Duty roster for the students. It's what I do for fun now. They've got us spread out across Alliance units, reinforcing barriers, modding ammo, that kind of thing. How are they holding up? They're fine. They're not the ones reading duty rosters while on shore leave. Complain if you like, but I think military life suits you. Hey, running back to the Alliance was your lifelong dream, not mine. Klasszikus Jack kommunikáció. Your little suicide squad taught me something about teamwork. Speaking of which, thanks. My guys are handling the support stuff well. Still see some action, but they're not on the front lines. They've saved a lot of lives. Yeah. A hell of a lot more fun with you. You find bigger fights. But the little shits are useless without me. Ugye amikor legutóbb találkoztunk Jackkel, akkor a csapatát arra kértük, hogy ne menjenek frontvonalon harcolni, hanem inkább maradjanak támogató szerepben. Úgyhogy... The duty rosters can wait. Right now you're on shore leave. Erre nem iratkoztam fel. Shepard, everybody knows you can't dance. Jézusom. Úristen, nagyon megy. Mi volt ez? Nem tudom, befejeztem az előző gondolatot. A lényeg, hogy ugye a Jacknek a kis csapatára arra kértük, hogy támogató szerepben maradjanak, ne frontvonalon harcoljanak, és most annyit mondott csak, hogy tök király, hogy életben maradnak legalább. Ezt láttam, hogy amúgy
Igen, Eve itt lazulgat. I'm curious. What material is your base made from? The surface is a flexible biomimetic nanomaterial over a metallic skull. The skin uses shear thickening technology to help protect. Azt nem láttam, hogy tánc parti lesz itt a bolondjánnyal. Úgyhogy hát jó. And what about the hair? It is of similar construction. For defense, I have set it to cohere into a solid piece. Bazzeg egy pajzsa haja. For infiltration purposes, it can be parted into individual strands. If it has recently been exposed to water, I generally can't do a thing with it. If I'm not needed to answer an inquiry, I would like some time alone. Oké. Így éppen átértékeli az életét, úgy látom. Jó, túl vagyunk mindenen itt? Nem, erre nem jártunk még. Küldi? Nincs küldi. Kéden vajon hol lehet egyébként? Na, ez még mindig itt örül neki. Te az Joker. Hát te? Look at this. All it took was a Cerberus attack on the Citadel to get folks around here to pay attention to the war. How is this any different from normal? Sehogy, ez irónia, nem? This isn't happy dancing. This is forget my problems dancing. Look at the arms. If a guy waves his arms like that, he's worrying about a lot more than looking stupid on the dance floor. That's surprisingly observant. I've had time to watch a lot of dancing from the sidelines. Speaking of which, dancing? Watching from the sidelines. What do you think about me and Edie? Hoppá. Lehet, toljátok. Because I could break a bone just from some light over the clothes action? That's always a risk. But then so are the Reapers. Tudtam én, hogy hova fog ez menni. Getting a shattered pelvis and a broken heart. Such a stupid idea. If you could be out there right now on the dance floor, would you be waving your arms? Yeah. Sounds like you've got bigger things to worry about than looking stupid. Ez zseni. Úristen, abban a pillanatban összehozzuk őket. Fixen. Jó. Oké. És most felmentem úgy EGY-hez? Aha. Hát most nem tudom, hogy ez zavarja meg. De... Jó. EGY nem tudja, mi történik körülötte. Nagyon adom. Jó van. Azért tudja a játék, hogy kellett egy kicsi lélekfelemelés a korábbiak után. Jó, Embassy. Na, itt lesznek még nagyon érdekes dolgok szerintem. Na most... Neked fáj a fejed, vagy mi újság? Na, mindegy. Hát itt az emberke, aki itt a fiát kereste, ami... Van egy olyan sandagyom, hogy azt jelenti, hogy kizártuk magunkat a küldiből. Jó, csak... Ő csak ott köszönget még mindig. Semmi? Végigmegyek mindenkin. Rutin ellenőrzés, ezt úgy hívják. Itt most tudunk választani majd valami oldalt, vagy nem?
Jó, nem, úgy néz ki, hogy nem. Na jó, akkor Embassies. Megnézzük, hogy mi újság van Bailey-vel. So many pieces to put back together since the Cerberus attack. We're reeling from the implications. Udina in league with Cerberus trying to murder the council. These are dark days for all of us. Szerintem itt ez az egyetlen, ami új. Working for Udina. Did you ever suspect? Always rubbed me a little wrong. Still, that traitorous bastard upped me. Probably made me for an idiot. I guess I proved him right. He's dead, and you're still here, Bailey. Thanks to you. If you hadn't shown up, Udina and Cerberus would be dancing on my grave. Na jó. No time for rest. Good luck, Bailey. Mehet. Yeah, you too, Shepard. Hát az ott be van zárva egy pöppen. És akkor ez a Spectre-ös. Itt volt valami, amit update-eltek, azt hiszem. Úgyhogy ezt megnézzük. Aha. Igen. Medical supplies. Amúgy szerintem ezeket mind jóvá hagyjuk. Egyértelműen. Jó, ez csak egy report. Jó, ez info egyébként. Már ez a location. Így. Ez pedig a bót. Kapunk egy rakás vóraszetet? Amúgy ez jó cucc. Oké. This is a problem, boss. Cerberus has changed their ciphers, and our code breakers aren't getting anywhere at the moment. I've got our best teams working in shifts. És az a kérdés, hogy ez is izés lesz? Lehet, hogy akkor a végén kellett volna mennünk a Spectre-ös cuccba. Jó, hát ez mondjuk legalább nem ilyen kódex, meg szobor, meg mit tudom én. Jó. Ez a szint is pipa? De a végén megnézzük a journalt, hogy mennyire kapunk infarktust. Na, D24. Mindjárt kész vagyunk. Wait, aren't you Commander Shepard? Mit szeretném? Igen? I'm trying to document the stories of the refugees coming to the Citadel, their loss, their sacrifices, their moments of bravery. Something holding you back? CSEC won't allow me on the docks. They say I'd be disruptive, but you could catch a few quick shots for me. There are lots of refugees on the rest of the Citadel. It won't have the same impact as seeing crowds trapped on the docks. We all need to help each other. I want this documentary to shock people into action. Jó. The galaxy should see what these refugees have been through. Thank you, Commander. Tudjátok, a média. If you could just take a few shots with your Omni tool in the refugee camp. I'll be here when you're done. Jó, akkor az nem tűnik egy bonyolult dolognak. Oké, ennyi? Jó. Oda még mindig nem tudunk bemenni, sajnos.
Figyeljetek, én igazából csak mindenre elnyomom itt a space gombot, aztán... Na, ott valami van. Ja, ez lesz a izé. No infection so far. Can I talk to him? Only if it's important, Commander. He's hurt bad. Take down the sedative a bit, but hurry. I peg his survival at 50-50. Are you Gorek? Az egyik küldetés volt, ez tény. Not even what a terrorist is doing on the Citadel? Do I know you? Every battalion with someone on Aratok remembers your face. Csináltam veletek. Got caught in the Alpha Relay explosion. Oh. You butchered a colony. Only regret. Don't have the strength to. I destroyed Eratot's relay to stop the Reapers from pouring through. Easy for you to claim now that they're here. Jó, Have any remorse? You think I didn't feel guilty? I destroyed a colony. I've thought about the people who died. About how I couldn't warn them in time. In the end, I didn't have a choice. But I'm sorry. If that means anything. If you're so remorseful, if you have any real guilt, show some mercy. Ajaj. Unplug this machine. Let me join my family. 50-50%? Hát... Nem. A képzelem eleget. Elegen haltak meg. Hát ha. 50% az esély. He'll cough himself to death without a sedative. Oh. No, wait. De... jó. Just take it easy. There. Oké. Jó, nem feltétlenül erre... Na jó, mindegy. Azt mondták, hogy 50-50% az esély, hogy megmenekül. Én bíztam abba az 50%-ba. Mi ez a nagy izé itt? Mondjuk ez egy kicsit morbid. Na! Még egy side küldi. Jó, ez ki van hullozva. James, valahol egy James-t hallottam. Na nézd meg, ez kártyázna. James, enjoying yourself? Yeah. Try not to lose everything. A mondat utolsó fele az lemaradt, de... De annyi baj legyen. Érdekes. Valamit csinálunk, valami küldi jellegűt, szerintem. De akkor amúgy ilyen Medigel dispensereket még keresgélhetünk. Most azt mondjátok meg, hogy milyen fotót szeretne még a főnő. Jó, közben kaptunk egy küldit. Hol kéne még fényképeket csinálnunk, ezt nem tudom.
fixed the sabotage. The metagel dispensers should be working now. Thank you. I'll get patients moving through triage immediately. Okay. I wish we could have found the bastard responsible for the sabotage. But this is going to save a lot of lives. Thank you. Super. Level up. Hol kéne még fotóznom? Most nem látom a következő fotó lehetőséget. No. No. Nem lesz elég ez neki amúgy? What? Most miért? Mi történik? Hát, hogy... Tessék? Jó. Maradjunk abba, hogy ez érdekes volt. Nektek valami fotó, selfie, vagy ilyenek. Nem akarok venni semmit. Mit szeretném, még milyen fényképet csináljak amúgy? Már ha akar még egyetem fényképet csináltatni. Jó. Oké. Jó, egy szint, egy nagyon kis picike szint ugye a legfelső. Ki tudja, kivel találkozunk itt majd. I've got your briefing, Private. Let's fill you in before the squad arrives. The Alliance is posting us to an EGY mining facility on Zani. It's a low-gravity planet, toxic atmosphere. You'll be expected to maintain full survival here. Any questions? Are we playing security, Sergeant Olenby? No, Private. We are not. Jó, akkor ebben mondjuk nem volt küldetés. Ja, Miranda azóta ellécelt amúgy innen. Úgy tűnik. Figyeljétek, ott... Így van. Bocsánat. Oké. Na. Győzelem. Glad I did. Even with the chaos of all the refugees, seeing so many ships in flight is comforting. Gets me thinking. Hey, a Turian frigate. I think that's the PFS Havenka. What's one Turian warship doing at the Citadel? Looking for dry dock, I bet. She's seen battle. Look at the waiver in her drive core emissions. Azért Cortez durván képbe van. Looking for a haven. Maybe it would have been better to just go down fighting, like their families back home. The lives of future generations rest on those Turian shoulders. On our shoulders. Nobody is giving up. Not those Turians, not me, not you. If anyone can pull this all together... Jézusom. Is that an Alliance cruiser? What's it doing here? That's the SSB London. Hát nem tudom, mi történt a hanggal egy pillanatra.
Valahogy a visszhang így el lett vágva. Geneva-class cruisers always had ezo cores like granite. People find a way to survive. Do whatever it takes to see another day. Gotta let go. For real this time. The refugees here put up a memorial wall. They leave mementos of lost loved ones. I was thinking maybe... What's stopping you? Nothing. I mean... Let me think about it. Jó, szerintem Cortest hagyjuk egy kicsit elmélkedni. És akkor... Ezt a kurva! Jézusom! Látjátok ezt? Jó, Istenem! Jaj. Na, Library of Asha, Book of Phoenix, Protein, Obelisk of Karza, Code of the Ancients. Azt a... Kurva. Na jó. Kezdjük el. Valahonnan. Ja, így föntről lefele. Oh. Kate. Hey, I wondered where you went. What's up? I'm trying to wrap my head around what just happened. You sound angry. No, just not used to staring down the gun of someone I've worked with so closely. How it all went down, it's got me... I don't know. Okay. Talk to me. Let's have Ti már megint balhéztok. If I didn't back down first, I feel like you would have taken me out. I trusted you and I knew you'd come around. That's all that matters. Bazd meg. The main thing is we stop the coup and Cerberus is off the Citadel. Yeah, but sometimes the way a thing goes down does matter, Shepard. Later when you have to live with yourself. Knowing that you acted with integrity. And it matters. You're talking about Adina. You think he would have come in quietly? Caden, he gave you no choice. You had to take the... Jó, ez fair point, csak most... Na jó. You acted with integrity. I saw the whole thing. All right. Thanks. Look, Shepard, there's another reason I'm... Most kapjuk meg a főküldit valószínűleg. But I'd turn it down in a second if there was a chance to join you in the Normandy again. Couldn't imagine me... Hogy micsoda? Thank you, Commander. And Shepard, I need you to know that I'll never doubt you again. Ne! Te adom! Good to know. Te adom! Aye, aye, sir. Na ezt nem láttam jönni. Annyi ideig szívták, hát még nem szívták egymást, de annyira balhés volt nekik a kapcsolatuk, hogy... Wow! He wasn't in charge. Cerberus was just using him to take control of the Zsír! What the hell for? I don't know. Not yet. Could have been a lot worse. Na hát akkor amúgy... Stop the assassination attempt on Counselor Valorn. What? Your assassin. I'll have Hackett send you my reports on him. I take it you two have met. Kaylee Sanders and I had our share of run-ins with him. I shot him in both legs once. Thought that might be the end of him. But he showed up again on Omega, even stronger. Elusive man patch him up? Valószínűleg igen. I guess. Given what they were able to do with you and Grayson, it's a safe bet Lang's even more dangerous now. I'll take whatever advantage I can get against these bastards. Their attempts may have had at least one unintended side effect. I received word from the Asari counselor. They're requesting an update on the Crucible. Lang has them scared. Enough to send help? Yes, the Asari and Solarians are both throwing in their support now. Hoppá! How's your progress on the Crucible? Good. Our estimates suggest we've completed nearly 50% of the known work. So quickly? Once decoded, the schematics are designed in such a way that allows our scientists to easily translate the information. Na hát félig kész van akkor a Crucible. Are we any closer to understanding how to use it? That's still open for debate. Utilizing the right... Én tudom, hogy ki kell, hogy megértsük. Hozzátok Talit. Tali. Vagy
How do you stop it from Tali megmondja. Exactly. We think the catalyst is the key to determining how to focus its energy, how to direct its energy at the Reapers alone. I'm working on that. You'll find the answers, Shepard. I'll send you an update on the schematics. And in the meantime, we'll keep building. And we'll keep fighting. Make sure there's an Earth left to come back to. You've always trusted me. I won't let you down. We're still in this. The gods of war haven't given up on us yet. Good luck, both of you. Anderson out. Commander, the Turian fleet is stretched thin. We need more support ships. And the Quarians are willing to talk. Understood, sir. I'll look into it. Jó, kikaptuk nyilván a fő sztori pontokat. Tehát Kylang egy eléggé veszélyes tag, akit fölpatcheltek az Illusive mennél. Mindenki bajban van. Something they can't handle? From what I can tell, they sent several commando squads to investigate. None of them returned. They didn't ask me directly, but I think High Command is hoping you might help. What's your take on this? That they wouldn't ask for help if it wasn't important. The colony's coordinates are on the galaxy map. I'll try to figure out what's going on. És Caden csatlakozott hozzánk, ez történt még. Oké, van egy Priority Perseus Whale. Egy Distress... Jó. No, nyilván a Priority-t hagyjuk megint majd a legvégére. A Cerberus Scoop az valószínűleg csak úgy ott van, de még nem történik vele semmi, majd Lessus meg nem tudom, hogy most micsoda hirtelen. Waroszetekkel viszont eléggé jól állunk. Tehát, hogy... nem tudom, hogy mi történt. De ott eléggé nagyot megy. És most majd, ha segítünk nekik is, akkor... akkor valószínűleg az ő pontjuk is nagyot ugrik majd. Cerberus... Ja, ezek csak ilyen infócskák. Kroganöknél van valami történés. A Salarianek lesznek még akkor valószínűleg, akik majd itt beszállnak, meg... Ja, meg ennyi volt, igen. Jó. Jó állunk. Azt a számítva, hogy azt sem tudom, hogy hol álljak neki ennek a journalnek, de... De oké. Jó. Szerintem akkor a... Na mit szeretnél, Trainer? Akkor valószínűleg ez volt egy ilyen nagy fordulópontja a sztorinak. A group of Cerberus scientists cut ties and fled. Perhaps they finally realized they were on the wrong side. I don't know what they were researching, but they were among the Elusive Man's top scientists. They could help build the crucible. Jó, lopjuk a Cerberusoktól az embereket. Maybe we could recruit them. Lots of Cerberus people think they're doing the right thing. I know I did. And you were right, Commander. Whatever crimes Cerberus is committing now, I was on Horizon when the collectors... De rossz vagyok már a bolygó nevekkel. You'll recall I mentioned growing up in the Terminus systems. I was visiting my family at home. While the Alliance was running studies, you were saving me and my family. Nice! Has the Alliance tried to make contact with the scientists? They've been unable to find them, but they're searching. As is Cerberus. I've been monitoring Cerberus communications. I've charted signal frequency from various Cerberus cells by location and cross-referenced known ship movements. You found them? I believe so, yes. Nice work. GG. Put it on the map and I'll give it a look. Jó. It's on the map now, Commander. Thanks. Oké. Beszélgessünk egyet vajon? Na várjál, mi? Ignore the dry docks. No, itt van a Kyle Langer sztorik, az most annyi... James Vega.
ötletem sincs, hogy ez... Ja, oké, James. Hülye vagyok. Oké, Victus azt mondja... Tőle is kaptunk egy küldetést, ha jól látom. Új article Cerberuson. Igen, ezt megcsináltuk. És... Trainer ránk ment amúgy, konkrétan. Tehát, hogy... Igen, jó. Akarom nézni, hogy mi újság van Jokerékkel. Hogy tessék, Joker? Didn't you used to work for those assholes? Something about leather seats? I worked for Cerberus when they were vigilantes helping the helpless. Now they're a little too mainstream and evil. The important thing is that you kicked their asses. And Caden's back. He even remembered the first rule of serving on the Normandy. Don't shoot the commander. Go easy on Caden. He's been through a lot. Yeah, like drawing a gun on a superior officer, nearly getting the council killed. That's not gonna look good on the yearly performance review. Joker. Na, ajaj. Hello, Shepard. Hello. The destruction of the Reaper on Tachanka. It is rare for a technologically superior force to be destroyed by an inferior one. Igen, Édi? Now all we need is a gun that fires thresher moths. Amúgy nem lenne rossz ötlet. That was a joke. I'm sorry, Shepard. I was contemplating. The Reapers are more fallible than they proclaim. Despite its best efforts, the one on Tachanka was destroyed by a worm. This has caused me to reassess the probable period of time before I am non-functional. You're worried about dying? In a sense. My processing power is consumed with calculations to help us combat the Reapers. But I can run those scenarios with the rest of the crew. May I ask you another question that troubled Jeff? Here we go again. What is the purpose of synthetic life? It's not that different from organic life. A free-willed synthetic chooses what it wants. I guess ebben az esetben... Organic life is to preserve itself long enough to replicate copies of its genes in succeeding generations. Ebben igazad van, Idi, hogy nem tudsz úgy szaporodni. Jó. Reproduction isn't all there is. We find meaning in the work we do, good deeds we accomplish, love. I see. I will search my files on the biographies of humans to see if prominent figures follow the pattern you suggest. It appears many humans did in fact do so. That was quick. Gotta love quantum computing. Shepard, I will alter my processing power to give priority to your stated goals. Duty, altruism, love. Gyerünk, Joker, mehet. Wait, you're just gonna turn yourself good? Can you do that? It should take some time. If I have further questions, I will speak with you again. Thank you. Na, Joker. Itt az idő. Tehát, hogy... Commander? Are you and Caden okay? The last time he saw that body, it wasn't exactly pleasant. I have informed him of the situation. He is taking it well. Good. Jó. Amúgy, ja, Airlock. Na. Én nem tudom, hogy most mi legyen ezzel a traineres dologgal, mert mégis mondhatjuk... Nem fogunk elindulni ma innen, amúgy én ezt most megmondom. Tehát, hogy...
Ó, most összezavarodtak a izék. Aha. Tehát egy totál szana szét lett barmolva az e-mailek sorrendje. Nagyon jó. Jó. Ki van ezen a szinten egyébként? Didi Joker Trainer. Jó. Ha akart velünk James is beszélni, de nem tudom, hogy itt-e vagy lent a városba, úgyhogy ezt mindjárt kiderítjük. Az biztos, hogy jó példát mutatott Judina. Hey, Commander. I knew Dino was a dirty Oh. bastard, but I never would have guessed he was that rotten. This whole war is loco. I mean, can't they all see how we need to work together? When people are scared, they're slow to trust. Sure, but... what's the point? Look, just so you know, I've got a new shoot first, ask questions later policy when it comes to politicians. Fair enough. Ma azért ezzel okosan James, de rendben van. Az mi volt? Valamit Hoppá, fölvettünk valamit konkrétan. Jó, itt más nincsen ezen a szinten. Jó. Engineering. Lehet engineeringen valaki? Ó, hát... Ja, Diana kért, hogy beszéljünk vele majd. We speak with the brave men and women who fought the good fight in the battle space. Commander, I've got some questions about the coup, but I'm online with my producer right now. Can we set up an interview in your cabin? Call me up when you're ready for that interview, Commander. Jó, ez nem volt tiszta. Oké, de mit csináljak, hogyha mehet? Jó, mi újság van az engineeringen? Need anything, Commander? Carry on, Adams. Aye, aye, sir. Jó, nincsen semmi extra. Amúgy itt lent most van valami? Lehet, hogy itt véletlenül elbújt valaki? Az mi volt? Azt ti is láttátok, ugye? Be vagyunk poloskázva. Érdekes. Jaj, nem erre. Itt mi történt? Traitors are the worst form of enemy. In our cycle, we would remove their limbs one by one and offer them a choice. Eat their own flesh or starve. Jézusom. Hol van Javik? Other human had not seen reason. His death would be certain too. There is only one enemy in this war. Reapers. No others would be tolerated. Nem tudom, azért szerintem egy kicsit túlzás odáig menni, hogy levágjuk az összes végtagját, és azt mondjuk neki, hogy vagy megeszed, vagy éhen halsz, de hát végül is ez is egy nézőpont, nem mondom. Na. Újság van, Garus. Shepard. Hell of a day. Udina loses his mind. The Citadel almost falls. And you almost had to put down a friend. Got a little tense there. If it had come down to it, could you have pulled the trigger? No way. Let's see how. We start killing our friends. Kizárt dolog. But it doesn't always give us the easy way out, does it? At least Caden didn't have to join Ash. Let's hope she's looking out for us. This was her fight too. Tényleg Garus ismerte még Ashley-t. Ha! Good to have Caden back. We can always use a friendly gun. Na igen. Hol költözött Caden amúgy? Aha. Hát akkor lesznek itt még emberkék, szerintem 2 biztos. És ebből az egyik tali lesz. Fixen. Amúgy fogalmam sincs, csak nagyon bízok benne. All seems so calm from here. There are people going through hell in a million different ways. Out there. Caden-t föl kell majd gírelnünk. Inside them, but I want to be here. You know? Sure. Thinking of anyone specific? I heard from my mom, Shepard. My dad is
Csóró. Ugye az MIA Missing in Action. He's presumed. I feel for you, Gaiden. And I'm glad you told me. There's strength in camaraderie. In empathy. Thanks. You're right. I don't know how you do it, Shepard. Keeping it all together like you do. Earth is always in the back of my mind. Haunting me. De eléggé PTSD-sek vagyunk amúgy mi is, tehát hogy... Wherever they are, I know they're kicking ass. On Earth or somewhere. You know, when this war is over, there's gonna be one hell of a reunion party. Hell yeah. Dancing in the streets, hugging and crying. My mom's always wanted to travel off planet. I think I'll take her. Oh. Tök érdekes egyébként nekik a... Thanks for coming by. Good to have you along, Major. Gaiden Shepard kapcsolat, nem tudom, szerintem tök fasza ez a... Ha úgy veszük egyébként ugye barátok, de mégis mindig olyan nagyon komplikált volt. Úgyhogy csak vasz akart velünk beszélni. Mizu? Commander, an opportunity has come to my attention that may... Igen, gondoltam. Refugees arrived at the Citadel recently in possession of military-grade medical supplies and equipment. Igen? In our inventories, I determined we have an excess of medical supplies to treat contagion, exposure, and malnutrition. They're equipped to help injured soldiers, and we have supplies to help suffering refugees? Precisely. Perhaps you could ply your charms to broker a trade. I'll find the refugees as soon as I can. Nagy trédelés. Many of the refugees near the Citadel docks look to him for leadership. Jó, hát akkor nagyon messzire nem fogunk menni. With access to their equipment and materials, Bocsánat. I believe I could increase the effectiveness of our Medija. Az mondjuk jó hangzik. Power bonuses, igen, AI core, semmi. Igen, tudom. Beszélek taktusszal, jó. Hogy micsoda? Bánt akartam mondani, hogy talán ne. Audio recording. Jó. Intel terminál. Jó, ez semmi. Oké. Jó, menjünk fel a szobánkba, adjuk azt az interjút le. A Udinás interjút. Hát, aztán nem is tudom, visszamegyünk a Citadelbe, még egy picit megnézzük, hogy ott tudunk esetleg valamit csinálni, szerintem az lesz. És van egy... Nem trainer még. Az interjút. Haltam az interjút megadni. Vagy... Ezzel akartam zárni a streamet, de... Már mindegy. Jöttem valahogy. Gorgeous. I've seen apartments smaller than this. Well, Commander, ready to play? Play? I picked up a chessboard on the Citadel. GUI interface. Ha most sakkoznunk kell, az jó lesz. And I recall you delivered something that closely resembled a challenge. So, interested? This is a trap, isn't it? I'm just a simple lab scientist, Commander. I'm sure your real-world expertise will give you an edge. Ha! Oh, come on! My word, Commander. It's almost as though you wanted to spare your pawns the indignity of living under my regime. In real life, that tactic would have worked. Well, in real life, one doesn't move on an 8x8 square grid. You know what I mean. The pawns are infantry.
A good infantry line, like the Krogan, can take a charge like that. That reminds me of a joke. What's the difference between Commander Shepard? Jaj, már előre félek. One is an unstoppable juggernaut of head-butting destruction. And the other doesn't have a smart-ass comm officer to keep him in line. Ooh, that's even better than the number of testicles punchline. I'm glad you didn't run back to the lab, trainer. Thanks. So, rematch? Hell yes. Ott voltak az opciók, láttam, nyugalom, láttam. Tehát, hogy tudom. De Trainer, can you send Diana up? She wanted an interview. nem kell rögtön a dolgok közepébe csapni. Majd történik idővel. I'm ready. Commander, it's no secret that Council Space has suffered some serious losses to the Reapers lately. Now Cerberus has struck directly at the seat of our government. If something as small as a human terrorist organization can hit the Citadel, is anywhere safe? Cerberus has limited resources. Amúgy ez azért nem igaz. Likely the best they could do, and it cost them a lot of money and troops. A little fear is understandable, but it can't paralyze you. They've failed as many times as they've succeeded. But humanity has lost its counselor. The Alliance Igen. is destroyed, and the Prime Minister's dead. The line of succession is getting pretty short. How long do you expect any new Alliance administration to last? Leaders will rise. You can't lose hope. Our enemies won't rest until they've taken the last human being. Jogos a kérdés, hogy kit fogunk berakni majd következő counselornak. De... Alright. Now a question from Thessia. Commander, during your tribunal, some said... Igen, nyilván. Thanks for your time, Commander. Ó, és pont erre nem kellett válaszolnunk. Ha? Be careful, Commander. You keep feeding me like this, and I'll follow you home. I think we're just fine in front of the camera. Oh, did you think? Of course you did. Me and my big mouth. I'd better get out of here before I send another wrong signal. See ya, Commander. Kezdődik. Elérkeztünk a játék feléhez, és most jön az, hogy így gyakorlatilag... Gyakorlatilag mindenki dugni akar. Ezt néztem, hogy amúgy... Megint ott van egy picit az a fénycsík, amit mondtam a legutóbbi streamben, de most annyira nem gázos. Igen. You want your own ship, Vega? Yeah, maybe one day. When I'm old and I can't fight worth shit anymore. You just come up here to make fun of your commander? Sorry, loco. I guess maybe I got some things on my mind. I wanted to get your opinion. Na mondja, James. Shoot. What did you do when they asked you to join the N7 program? I mean, was it a no-brainer for you, or did you think about it before accepting? The N7 program is a big deal. Ez az, hogy elkezdtük elég sokat gondolkodtam rajta, hogy elkezdjem ezt a szériát, ez tény. And they expect the best in return. Yes, they do. Why you asking? Well, even all the shit that's going on, somebody somewhere managed to track me down and forward an N7 combination. Ooh. It's dated the same day the Reapers attacked Earth. You don't sound too thrilled. Well, aside from the fact that there won't be an N7 program if we don't win this war, being a soldier is the only thing I've ever been really good at. And not because I try. Hell, I'd have kicked my ass out years ago. Last time I had a command, I lost almost everyone. And they promoted me for it. Jó, de mi is elvesztettünk sokakat. Sőt, úgy kezdtük ugye a... I don't know if I want that responsibility. Szóval úgy kezdtük gyakorlatilag, hogy mi is elvesztettünk egy teljes osztagot. What went wrong? What didn't go wrong? We were out on patrol, checking on some strange readings, and the collectors hit. But they hit the colony first. By the time we got back, most of the colonists had been subdued or abducted, including our CO, Captain Tony. So you were in charge?
Yeah. We laid low for a bit, waiting for a chance to strike, but before we could, De we were betrayed. azt nem tudod kiszámolni, James, hogy elárulnak-e. Spy working with the collectors. I had no choice. I killed him and destroyed the collector ship. But it got ugly. We lost most of the colonists and all but one of my squad. Not exactly a textbook operation. You can't blame yourself for being put in a tough situation. And if you were promoted, then something must have gone right. Sure, but if you'd saved them all, would things have worked out better? I don't know. I don't think so. The right choice is usually not the easy one. Yeah. Hát You mondjuk... know that before you joined the N7? Yeah. That's why I was asked. And it's why they asked you. There's not a single N7 that hasn't sacrificed, either themselves or their soldiers at some point. So you think I should accept? Hát ezt amúgy neki kell eldönteni. Only you can make that decision, James. But I think you already know the answer. I'm glad you think so. If you don't mind, maybe don't mention this to anyone else. Jó van, főnöm. Gracias. Well, I think I better get back to the hang of things here. It's a little too soft for me. The bed's a lot harder than it looks. I'll take your word for it. Thanks again, Loco. Loco. Jó. Oké. Akkor most már nem tudunk senkit fölhívni. Amúgy létezhet, hogy nem lesz Stalink, de csak lesz már. Megmegyek ezen. Hát... Erre tettem fel a második rész végét fullba. Igazából ide megyek. Oké, akkor még nem szállunk le. Mi újság van, Anderson, mondjad? Shepard. I was hoping you'd check in again. You okay? Been putting my old academy training to use. Organizing the resistance. Na, akkor az most csak vele is ilyen beszélgetős történés. I know what that's like, fighting in the dark. I'm glad we're making a difference. It's more than that. A lot of these people have never held a gun in their life. When they heard that you managed to get the Torians and Krogan to cooperate, that was a shot in the arm, Shepard. Of the one thing we're in short supply around here. Hope. Faith. Majdnem. Many of us will live to see another day. How bad is it? It could be worse, but not much. Can you still coordinate any kind of counterattack? We're hitting the Reapers every chance we get. Mostly guerrilla-style hit and runs, but it's not enough. It's time we started focusing our efforts. No. Where? London. Something big is happening there. Our networks in the UK say the Reapers have arrived in huge numbers. I don't like the sound of that. Any more details? No. And that scares the hell Meg ne halljál, Anderson. The Crucible will scare the hell out of the Reapers. We're counting on it. Oh, and Shepard, I meant what I said earlier about Kai Lang. The Reapers may seem like our biggest threat, but take it from me. Lang is a vicious bastard. Azt láttam. Hát konkrétan egy CYBERNINJA. We need whatever good news you can send our way. That is enough. Jó. A reputáció. Elképesztő reputáció mennyiségeket kaptunk. Nő. Most már engedtek egy kicsit visszamenni a fővárosba, így az utolsó pár percre? Commander Shepard. Szevasz, Caden! Jó.
Personal apartment, az az, amit ami most nyílt meg. Azt hisz, nem tudom, hogy most hogy volt, Judinától vagy Andersontól, valamelyik a kettő közül volt, nem tudom, melyikük volt. Akkor benézzünk ide. Anderson, oké. Okay. Shepard. Admiral, how are you holding up? Day by day, Commander. Yeah. Hackett sent me a message about this apartment. I want you to have it. Take it off my hands. Are you serious? You need a place that's yours. Somewhere to recharge, clear your head. No. Kaylee wanted us to settle down there. Thing is, the longer I'm on Earth, the less I want to leave. And I want as few loose ends out there as possible. Like I said, you'd be doing me a favor. Very generous. Ezt most elfogadom. We need you in the best shape possible. Rested, focused. If you say so. Thank you. And make yourself at home, damn it. Hmm. It's yours now. I'm sure I can manage. Okay, good. Been meaning to do that for a while. I'll talk to you soon. Be careful out there, Anderson. You too, Shepard. Jó. Az igen, azért az. Na, best küldetés, Explore Apartment. You never asked me about this, but my wife just called. My ex-wife. Nobody likes to talk about the toll that long months apart can have on military relationships. She wasn't military. You have received a new message. Idi, csitanya. Military and non-military, damn it, it's space flight. Space flight. Finding the mass relays, miracles of engineering. Human imagination rising to meet our desires. Mhm. That curiosity, that drive. Our relationships suffer. People we love suffer. But that's reality. And it's worth the cost. I must have thought it was. I guess I still do. Na. In the end, you just have to hope you made the right choice. Jó, nyilván. Oké, na, mi pittyeg itt? Ah. Beszarok, jó. Journal update, Citadel shore leave. Úristen, hát. Jó, ez úgy tűnik, hogy egy ilyen Anderson Lord Plus. Early days, right? People ask why I joined the military. Everyone talks about honor, duty, sure. But that's never the whole truth. It's 100 little things that add up to commitment. I joined because Nem ezt akartam, csak lejjebb pakolom egy picit magamat. Azt, mi a picsa? Szarulta izé. Csak akkor így látszik a felirat. Mert akkor itt valószínűleg sok ilyen Lord Plus. Na, amúgy addig le is mehetünk. Ez meg, mi van ezzel a potival? Ezt majd meg kell néznem. Így jó. Jó, majd visszamegyünk. Csak most amíg itt mozizunk, addig... Addig legalább látszik a fönti felirat. Na, nem is tudtam, hogy Anderson ilyen interjúkat adogatott. Aha. Na, 30 éves N7 program. Jó. Hát... Miket csinált itt Anderson amúgy?
Nem lesznek N7 tagok. Mondom, megérkezünk a játék második felébe, és gyakorlatilag így kitavaszodik. És mindenki, hát tudjátok, azt akarja. És van egy hallgatós. Hm? Na, azt hittem... Hát azért... Gondoltam, hogy ez egy picit rövidebb lesz, de... Jó. Bazd meg, hány kérdésed van még? Jaj, bocsánat. Az én időmet köszönjétek meg. Ja, hogy ezt Anderson így a Reaper invázió pillanatában adta konkrétan. Jó. Az volt az első abban, amit a Turianökkel vívtak, nem? Vívtunk mi így emberek. Jaj. Hát azt mondja, hogy nem volt egy kellemes élmény. Mhm. Az meg Anderson, te milyen beszédes vagy? Én nem gondoltam ezt. Ja, Istenem. Jó, amúgy ez üzenet rendben van, csak most így...
Jó, egy szobát megcsináltunk. Úristen, ott egy mini hajó. Hoppá, na. Na mondjad. Ez... Na, ez akkor már az elmúlt részek alatt. Nem tudtam, hogy ez most esetleg a Mass Effect cselekménye előtti dolgokról szól, vagy ami a játék alatt történt, de valószínűleg ez már a játékok alatt történt cselekményekre vonatkozik. Ne. Így is van, külön, speciálisak vagyunk. Jó. Jó, alakul az apartment exploráció. Ott egy konditerem. Ez így szól amúgy? Jó, te. Nope. Nincsen, hogy célszentesíti az eszközt. Amúgy szerintem ezek annak az interjúnak a további ilyen részletei, amit meghallgattunk a tévében. Ugye mondta, hogy... Vagy nem tudom. Hát, hogy nem derül ki, hogy Anderson ezeket kinek mondja. Mondjuk ebből a szempontból igazából mindegy. A fürdőszoba, fullos fürdőszoba. Oké. Alakul. Már nem. Mondjuk, ez már nem is az a Normandy, szóval... Az micsoda? Az is... Ezen a lejátszó? Aj, milyen szép költői megfogalmazás volt. Aha, stereo control. Úristen, hát még egy bár is van, hát beszarok, hát... Hát hibátlan. Na, Andersonnak van egy részeg sztoria, úgy érzem. Damn cat, I swear.
Jó, van, Andersonnak is van egy hibátlan ittas története, mint mindenkinek. Ó. Jó. Oké, nézzük meg az emeletet, én a mondó vagyok. Festmény, meg szoborgyűjteménye volt itt Andersonnak, amúgy nagyon durva. Hát van még itt, nem kell aggódni. Armor Locker, Weapon Bench, igen, ezt gondoltam, hogy lesz valami ilyesmi. Habfürdő! Hát van itt minden, mint a vásárban. Amúgy milyen jól néz ki itt a víz ahhoz képest, hogy... Nem mai már a játék. De úgy csak a megvilágítástól, vagy mitől. De... Sírkőre. Mondjuk ahhoz képest, hogy Londonba született, nincsen olyan erőteljes angol akcentusa, nem? Jó, tudom, ez nem jelent semmit, de... Jó. Úristen, mennyi lore! Ja, amúgy tök durva, hogy Anderson gyakorlatilag harcolt a Turianok elleni háborúban. Aztán, ahogy nyilván föl kellett, vagy nem tudom, föl kellett nőni ahhoz, hogy hát azon a háborún túl vagyunk, és akkor azért is kezdte, úgyhogy politikailag nem ért velük teljesen egyet mindig, de tiszteli azt, amit egyébként mondjuk nem is tudom, hadászatilag, ezt a szót kerestem, mennyire összeszedettek, fegyelmezettek és profik. Milyen meglepő egyébként.
Na. Jó. De, hát igen. Szarom. De rég volt már az is. Jó. Bejártuk most már végre? Szerintem bejártuk. Mi Joker? Amúgy az még mehet, ha most már úgyis túlszaladtunk, akkor ám legyen. Belefér. És akkor ez a Wordsba volt, ugye? Na várjál, áj, mi történik? Szarakom most már magam. Kinyílt egy új rész a Citadelbe? Bocs is rá, hello, mi újság? Úristen, kettessé veszedjük a lépcsőt. Commander Shepard, your table is ready. Mármint a... Bocsánat. Bocsánat, elvesztettem a fonalat. Hol vagy Joker? De akkor ez lehet, hogy most csak a quest miatt van. Good evening. Would the gentleman care for a drink? Maybe later. Nem szabad röhögni. Ott van amúgy Joker, látom már. Milyen vacsorát szerveztél itt nekem? Not bad, huh? The sushi place is serious. Like, French guy at the door serious. Only had to save the galaxy twice to get a table here. You see the line outside? But here I am, drink in hand. Best pilot in the universe and a rock star. Na. Mi van, Joker? Én kis optimista. Ja, ezt most gondolom, jó, mert ugye mondták is, hogy igen, hogy amúgy javítani kell a hajót. Csak akkor azt gondolom most történik. Yeah, you're right. Maybe an oil change, space tire rotation. Right. Trust me, it'll do her some good. Oh, I trust you. Not sure about those shifty aerospace engineers. Always stealing the silverware. Let someone else do the work for once. Hackett's orders. You're on shore leave. Ja. Igen. I'm sure you'll manage. I may need a drink that comes with an umbrella. I'm the first human specter. I'll get you 2 umbrellas. Awesome use of power, boss. Ugye? So, your email said it was important? My email? I'm here because I got a message from you. The hell? I didn't send anything. What? Excuse me. Sorry. Line's business. Commander, this is urgent. I don't think that's the umbrella lady. Commander Shepard, I'm Staff Analyst Maya Brooks. Alliance. Excuse me. Alliance Intelligence. There are people trying to kill you. Yeah, I think he's aware of that. No, I don't mean Cerberus and the Reapers. I mean other people. New people. It's... Someone is hacking your account. Comm channels, personal records. They're targeting you specifically. What? What do they want? The intel isn't definitive yet. Last time, I guess without definitive intel, we almost landed troops on a gas giant, which is bad. Hang on, Brooks. Take a breath. From the top, what do you know?
Excuse me, you don't have a reservation. Good evening, ladies and gentlemen. Tonight's performance is brought to you by random acts of violence. Mi a... What? Mi a fasz? Ki az Isten vagy te? Stay there. I'm coming. Joker? Ow, my pancreas. Hey! Damn it. Got one, sir. Find the crew. I'm going after her. Find the crew. Got it. Hey. You used me as bait? Go. You used me as bait? Did you see that? Brooks! Hang on. Ja, hogy... Aha, oké. Hát... Az avoid detection túl vagyunk már mondjuk. Az velünk van, vagy ellenünk? Nem, az ellenünk van. Uh-oh. Ez így gond. Az meg hát... Jó, hát ez így kurva nagy gond. Na, ó, bazd meg. Brooks, stay down. Staying down. Brooks. Fasz. Az kicsit gond. Mi az Isten? Fasza. Yep. Feeling good. Ezt nem így terveztem befejezni. De jó kis cliffhanger akkor. Ezt most is egyáltalán nem láttam jönni, olyan szinten nem, hogy sehonnan. Ez most teljesen sokkolt is. Jó. Kicsit összegezzük a történteket. A Citadel-es asszalt így nekem egy picit meh volt. Maga az asszalt rész, az úgy tudom, szerintem el volt egy picit kapkodva ma. Már úgy sztori szinten. De hát ugye fényhalála az meg nagyon rip volt, ezen kívül meg akkor gondolom most valami fordulóponthoz érkeztünk a sztoriba, mert ugye rengeteg plusz side content kinyílt. Úgyhogy itt igazából nem csináltunk semmit a stream második felébe, csak ugye jöttünk, mentünk, beszélgettünk, fölvettünk cuccokat és a többi, úgyhogy most valószínűleg hát azzal fogjuk a következő Mass Effect streamet kezdeni, hogy ezt itt befejezzük, mert ezt mondom, ezt teljesen váratlanul ért.
Jézusom, mi történik odakinn az utcán? Szóval... Ezt nyilván befejezzük, mert be kell fejezni. Nem láttam, hogy ez lesz, gondoltam csak egy sima ilyen spanolós, jokeres beszélgetés. Aztán meg akkor side content tovább nyomjuk, mert annyi van, mint a vesztés. És haladni kell azzal is. Viszont én most rövidre zárom ezt az outrót, mert hát későre jár már, és rég nem itt kéne lennem, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, így mára. Legközelebb szerdán találkozunk Elden Ringgel. Most már az szerintem egy kicsit hosszabb, normál menetidősebb lesz. Addig is pedig jó étvágyat kívánok az ebédhez, srákok, jányok. Aztán legyen szép napotok, meg holnap is szép napotok. Szerdán reggel 9. Szevasztok. Hello!